alatt. Kezdjünk bele, vágjunk bele! Igen, szerintem... igen. Először is kezdeném az uborkával. Itt vagyok Borsod megyes Hajópüspökibe. Így, drágáim. Remélem tetszem, így föltettem ezt a díszített, és ezt a melegítős valamit. Úgy gondoltam, hogy szexi vagyok benne, tehát megpróbáltam. Remélem, így tetszem nektek. Ezzel is a kedvetekbe járva. Úgy gondolom, ez a uborka elég. Fogom, ezt így belerakom. De tudok praktikát csinálni belőle, hogy annyira túlzottan nagynak ne hasson. Ketté vágom, felvehetek többet is a kezeim közé, és a karikára vágott uborkát ketté vágom. Így. És az utolsó uborka újra csak kettévággal. Ennyi. Mehet közé. Meg van mosva nyugodtan a vegán dolgokat, mert előmostam őket. Előtisztítottam úgy, hogy nem kell rosszra gondolni, hogy koszosan csinálom egy igénytelenül. Már eleve elő lett mosva minden, drágáim. Próbáljuk ki az egészet. Most itt vagyok Hajópüspöki Borsod megyébe itthonról. Ketté vágom ezt a szép paprikát, és olyan szinten próbálom apróra vágni, de ha még én variálni akarok, akkor még középet még mindig bele tudok vágni. Nos, gyerekek, nem könnyű egy kicsit, mert mostában az ujjaim egy kicsit nem irekvőképesek. Kicsinosítottam magamat nektek, és úgy gondoltam, hogy hoppá, ez egy ilyen kis technikai hiba. Ezt igen. Vegyünk elő egy szemparadicsomot, nézzétek meg. Elő van mosval. Most pedig lekockázom. Lehet, hogy nem sikerül, drágám, lehet, hogy igen. Szoktam magamnak ilyet csinálni, hiszen estére is lehet enni nyugodtan, nem kell éhen lefeküdni. Próbálom kockára vágni, hiszen a ilyenfajta paradicsomot nem könnyű. Csücskit kivágom, tehát lekockálom, próbálom. Igyekszek úgy csinálni, hogy jó legyen.
Drága kicsikém, hát bocsánat gyerekek, csak egy... Tehát drágáim, most valójában ezt már így előállítottam. Ezek ide mennek, majd a kukába. Leveszem, és landol a kukába, hogy ne halmozódjon. Kezdeném, gyerekek, a lila hagymával, előmosval bele a kukába, vagyis ide rá inkább, és úgy belelandol a kukába. A pörkölt tészta főzésem tegnap előtt, drágáim, jó sikerült, mert most gyakorlatilag szinte mindent meg tudtam hozzávenni, nem mint máskor szoktam csinálni ezt az egész dolgot. És most itt vagyok Sajópüspökibe, de estére hazaérek, vagy lehet, hogy holnap. Nagyon vékonyra vágjuk a hagymát. Hosszába, mint valami szalmakrumplit. Ha nem sikerül, közé nyúlunk. Viszonylagosan. Ezt is úgy lehet apróra vágni, ahogy csak gondoljátok. De úgy gondolom, hogy azért csinálom vékonyra, hogy nem áldarabos legyen. Nagy darabokba ehető legyen. Tehát ezért vágom vékonyra, hogy ne hasson nagy darabokra. Közé nyúlunk, figyeljétek, ha nem jön szét. Fogom és szétszerem olyan vékonyra, amilyenre csak szeretném. Megfogom, ha nem jön szét, nézzétek. Már szinte szétjön. Szétkívánkodik. És úgy gondolom, hogy ez a hajma megteszi a hatását. Így, és a paradicsom már megvan. A uborka, a paradicsom, hajma. Most egy kicsikét bezavartam. Kezdjük el még egy paradicsommal, úgy néz ki, hogy kevés lesz hozzája. Igen. Még úgy gondolom, hogy még kell hozzá paradicsom. Próbálom apróra vágni. Először is mindig közé vágok. És arra gondoltam, drágáim, hogy azt szeretném nektek ezzel kapcsolatban mondani, hogy akinek nem tetszik bizonyos dolgaim, ahogy csinálom, én magyar roma létemre így csinálom. Édesapám is kicsit nagyobbakba szerette a vörös hagymát csinálni, vagy a úgymond lila hagymát. Mi így főzünk magyar roma létünkről, hogy kicsikét olyan, mint a nagyobb darabra sikerülne, de van, aki olyan apróra vágja, hogy szinte csak így nézitek. És én így főzök magyar roma létemre, tehát a hagyma, vagyis a paradicsom már megvan. Megfogom a lila hagymát, és a kukába landol,
És azt szeretném nektek mondani, drágáim, hogy én nem reklámozom, ez a saját bejáratú dolgaim, amivel én dolgozok általában, és én nem reklámozni szeretném. Mindahogy kitettétek az oldalamra és oldalra mindenhová, hogy én reklámozok ezt-azt. Nem. Egyáltalán nem reklámozok semmit. Nem áll szándékomba, mert nem szeretem magamat reklámozni, saját önmagamat szeretném adni, nem szeretnék több lenni, mint aki vagyok. Tehát aki így fogad el, ha nem, akkor sem fogom feladni, és az élet célomért harcolok. Drágáim, harcolok az élet célomért, és tudjátok mit, drágám, most én elkezdenék egy kis ilyesmit, elsősorban. Óvatosan kiveszem, ide, és vágjunk is a közepébe bele. Elő van mosval, és hiába vágdossátok meg, hiába applikáltok meg, mert nem éritek el a célotokat, úgy lesz, ahogy Isten akarja. Vagy ahogy az élet. Azt gondolom, hogy a zöld petrezselyemből elég ennyi a zöld petrezselyemből, rárakom a tetejére, rászórom, levesszük ez marad itt a közepén, meglátjátok, mit csinálok. Bár úgyis össze lesz kavarva, mert ahogy majd az ember eszi, nyilvánvaló. Közepére tettem a zöldet, előmosott zöld petrezselymet, és valójában most jön még köréhez kicsit ugyan bután vágtam fel, egy tányért mindjárt ide lesz hozva, valami vagy nincs egyáltalán. Jó, hát ez még rámegy így a közepére, ez az apró saláta, amit mindig szokok venni. Nem sokat teszünk valójában, nem sokat teszünk. Kiemelve a gyönyörű zöldet, azért figyeljünk oda a részletekre, hogy kiemelve a gyönyörű zöldet. Figyeljünk a díszítésekre is, nem elég csak elkészíteni. Jó, persze a íz az többet számít, mint maga a dísz, de figyeljünk a díszekre is, hogy az áttetsző legyen. Többi részlegét visszarakjuk. Így úgy gondolom, hogy elég ebből. Na most, igen. Egy másodperc megátnám a tantusz, de mindjárt helyre rázódok. Kezdjük el ezzel. Kénytelen leszek kivenni úgy, ahogy van. Drágáim, tehát ez egy ilyen vákumos szalámi, ez is tökéletes szerintem. Én általában gépi sonkával szoktam csinálni, de ez tökéletes rája.
megfogom a kezeim között, és még ráteszek arra, hogy apróra vágom. Hoppá, zöldre ne menjen. Tehát köré. Teljesen köré. Gondolhatjátok, hogy apróra vágom a dolgot. És mint mondtam, egyáltalán nem reklámozom a dolgaimat, az én fűszereimet, és hogy én itthon főzök, ahhoz senkinek úgy gondolom semmi köze, és hogy én mit veszek elő és mit nem, én egyáltalán nem állt szándékomba, nem is fog szándékomba állni, hogy én reklámozzam a dolgokat, drágáim, ti, akik követtek, és mindenfélét kitaláltok rám, de Sabai Tóbiás, mindenki a saját maga bermébe fog belesni majd, aki gonosz, úgymond, aki gonosz. Most jön, drágáim, úgymond, igen. Ebben vigyázok, mert ez kiröccsenhet. Pillanat, gyerekek, mert te is minden ugye van. Ha-ha-ha! Így, csak egy kicsit. Most akkor ezt a sajtot ki fogom venni, valami 6 darabot. Ide rárakom segítségül. 2, 3, 4, 5 és 6. Lerakom, és akkor innét, a túl még nyugodtan rá lehet rakni erre. A sajt ez megy ide közepére, a szép zöld elé. Tehát, igen. Bocsánat. Úgy gondolom, mégiscsak a közepé hagyom. Így. Igen. Így, és azt gondolom, drágáim, hogy megigazítom, hogy nyugodtan meg lehet igazítani, bár nem probléma, egy kicsit több szalámit vagy gépisonkát tesztek, úgy gondolom, nem gond. Kicsit a gépisonkából vagy akármilyen szalámiból lehet kicsit többet. Kemény kicsit. Igen. És figyeljétek, hogy mi sül ki ebből, drágáim. Majd meglátjuk, hogy így. Kicsit ráerősítünk. Így gyönyörűre fogjuk varázsolni. Persze lehet tojást is diétaként, mondjuk túl sok tojást nem ajánlnék, mert ennek osztálig van kalóriája, attól függetlenül, hogy fehérje. Itt maradsz, és nem mozdulsz. Ez ide jön, vagyis eteri része ide jön.
Így. Jó, nem, az nem kell. Úgy gondolom túl sok, vagyis tartalékként nem gond. Így. Bocsánat, túl magasan nem tesszük. Tehát lehet így is körbe tojással, föltojással, és ennyi. Túl sok tojást nem, hát lehet rakni, de a mennyiség számít. Tehát azért túl sokat a tojásból nem szabad, mert túl sok a kalóriá. Viszont nagyon-nagyon hasznos a szervezetnek, ez azért kell. És elengedhetetlen az állati zsír. Kell. Több, mint néha kell. Tehát az kell. Estére már viszont nem túlzottan ajánlám, hanem nappal nyugodtan lehet enni állatzsírt. Lehet főzni, lehet az sertés, lehet az bármilyen zsír, lehet vele nappal főzni, este már viszont visszafogni. És olívaolajjal ajánlnák mindent. Ugyanúgy megcsinálhattok bármit, rengeteg gépisonka, amilyen sovány, rengeteget lehet enni kevés kis tojással. Nem hízla egyáltalán. Viszont én még gondolkodom, hogy most gondoltam azt, hogy igen, ez vegán, tehát vegánnal csináljátok meg. Még van ez a kagyló. Nézzük meg a kagylót, hogy milyen, amit most megnézek. És arra gondoltam, hogy megnézem. Ilyen a kagyló, és díszítésként gondoltam a kagylót. Viszont ez egy majdnem, hogy egy szív alakot ölt. Így nem jó. A kagylónak a maradékját, igen. Így. Na most ennyi, és akkor így, drágáim, és akkor így, és akkor most jön az utolsó kenet dolog, azt így elrakom, és így. A kagylóból kiszedett kis nagyon finomságocska. De finom. Igen. Nagyon finom. Tehát ez tényleg finom, és még ízre is finom. Igen. Nagyon tökéletes, ajánlom ezt az egész dolgot, és babérlevél, fekete bors, nem? Fahéj, majorannát és oregánót gondoltam. Igen. Először is kis majorannával körbe szórom. Elég ennyi. Kis fahéj, ki hogy szeretné.
Drágáim, ö, ö, nos, gyerekek, mivel száraznak tűnik ez a étel, és ez a vegán saláta, fölfrissítsük egy kis kókuszlével. Nagyon finom kókuszlé, lét vettem, és megnézzük, hogy mennyire jó. De csak egy kicsit így, a szárazsága kedvéért így. Ennyi. Ennyi, drágáim. Persze, így elrakom. Nem folysz ki, úgy maradsz. És mivel, hogy próbálok első, most megcsinálom a rendet, ahogy mondtam. Drágáim, tehát ezt így gondolom, hogy ez így szerintem jó, és arra gondoltam még egy nagyon picit mert viszont takarásba lett a szitu. Így. Így, drágáim, és ajánlom ezzel a helyzetben, ebben a helyzetben ajánlok több gépi sonkát estére, nyugodtan lehet több gépi sonkával enni ezt az egész dolgot, az ötséget, hiszen nem hízlal úgy, bármilyen mennyiségbe eszünk, ez butaság, hogy este ne együnk. Butaság. Nyugodtan gépi sonkát minden mennyiségben lehet enni. Amennyi csak jól esik. De persze ne egyétek túl magatokat. És egy újdonsággal csináltam ezt egész dolgot, felújítottam, hogy tetszen nektek. Tehát újra mondom, drágám, hogy nem reklámozom a dolgaimat, én itt elkezdek fölözgélni magamnak, hogy aztán ki mit gondol, egyáltalán nem érdekel, mert hidegen hagy. Semmit nem reklámozok. Semmit. Még visszatérve dolgokra, ezt a vegáns kagylósalátát fogadjátok nagyon sok szeretettel. Így sikerült, és köszönöm, tehát így sikerült ez a vegán saláta. Igen, tessék, nézzétek, gyönyörű lett, és ilyen formában vegán kagylósaláta, jó étvágyat ezzel, akár reggel, akár délben, akár este bárhány órakor.